Játékok. A szórakoztatás csúcs technológiája, de elsőként az elektromos fali fűtőtestek ára alacsony. Könnyű üzembe helyezni és különösebb karbantartást sem igényelnek. A radiátorokkal ellentétben alig lehet észrevenni őket, és kis helyet foglalnak el. És ami a legfontosabb, szobánként külön tudjuk beállítani a kívánt hőmérsékletet. Egy ilyen fűtőtest egyszerűen drótok és fűtőlapok együttese egy acélvázban. A fűtőelem elkészítéséhez 19 cm széles papírvékonyságú alumíniumlemezt használnak. Szappanos lében síkossá teszik, majd áthalad a formázógépen. Egy lyukasztó apró négyszögekre szeleteli fel a lapot, ezek lesznek a bordák. Mindegyikük 16x20 mm-es, a közepükön egy másik gép által kivágott kis lyukkal. Ez a gép választja szét a bordákat. Percenként akár 600 borda is átcsúszik alatta. A gépezet acélcsövekre húzza őket. A csövek hossza a fűtőtest méretei szerint változó lehet. Amint a csöveket kapacitásuk szerint feltöltötték a bordákkal, átkerülnek oda, ahol a kábelezés zajlik. Ugyanakkor egy másik üzemben már folyik a fűtőtest burkolatának kialakítása. Ezt hidegen sajtolt acélból készítik. Ez a rugalmas acéllemez melegítés nélkül is jól formázható. Miután tapadásgátló olajjal spriccelték le, az első lyukasztógép kivágja a nyílásokat, melyeken keresztül a fűtőtest a falra rögzíthető lesz. A második gép újabb lyukakat hoz létre, ezek segítségével illesztik a fűtőelemet a házba. Az acéllemez most a formázógépen halad át. Itt a számos forgóhenger meghajlítja az acéllapot. Mindegyik csak egy hajlítást végez, de a végére összeáll a burkolat. Az elejétől a végéig a folyamat pontosan 146 másodpercet vesz igénybe. Eközben 20 henger 20 hajlítást eredményez. Az utolsó ív kialakítása után egy számítógép által vezérelt gép a megfelelő hosszúságúra vágja a burkolatot. Minél nagyobb a fűtőtest watt értéke, annál hosszabb lesz ez a ház. Az egyes modellek 300 watt, vagyis fél méter és 2500 watt, vagyis 2 méteres hossz között váltakoznak. Most a burkolat mindkét végén egy acélkábelházat alakítanak ki. Bennük kapnak helyet a drótok, amit egy műszerész szerel be a fűtőtestbe. Mindkét kábelházat ponthegesztéssel rögzítik a helyére. Egy alapos mosást követően a számítógép irányítású szórófejek festékporral borítják be a fűtőtest külsejét. Ezt követően 20 percre egy 185 fokos kemencébe kerül. Odabent a por folyékonnyá alakul, és azonnal rá is szárad a felületre. Egy elektromos kábelt futtatnak végig a burkolat teljes hosszában, majd behelyezik a hőmérséklet ellenőrző relét. Ez a biztonsági berendezés megóvja a készüléket a túlhevüléstől és az esetleges tűz kialakulásától. A relé belsejében található gáz nagy hő hatására kitágul, és a penge elvágja az elektromos kábelt. Most következik a fűtőelem tartókapcsainak felhelyezése a burkolat belső oldalára. Ezek egy speciális, rozsdamentes acélból készülnek. Amikor a fűtőelem felmelegszik, ezek természetes módon tágulnak. Hogy ilyenkor ne érjenek hozzá a fémvázhoz és ne adjanak ki kellemetlen csikorgó hangot, hőálló műanyag ütközőkkel látják el őket. Most csatlakoztatják a vörös drótot, ami az áramellátást biztosítja. Ezt összekötik a fűtőtest fekete kábelével, egy csatlakozóval rögzítik. Ezután bepattintják a kábelházak tetejét. Így könnyű hozzáférhetőséget biztosítanak a fűtőtestet felszerelő szakembernek, ezután lezárják a dobozt. A másik végén a fekete kábelt a hőmérsékletet ellenőrző dróthoz rögzítik. Ez biztosítja, hogy az áram mindig a megszakítón haladjon át. Egy feszültségtesztet követően a burkolatot lezárják. Fedelet csavaroznak rá, amely elfedi a fűtőelemet. Ilyen készre gyártott fűtőtesteket Európában még nem lehet kapni. Amerikában azonban már bizonyították, hogy a legnagyobb hidegben is helytállnak.